A mi történetünk az 2020-ban kezdődött, amikor váratlanul teherbe estem. Nem terveztük, de nagyon örültünk neki. Viszont az a terhesség csak 4 hétig volt velünk, és akkor nekem szembesülni kellett életem addigi legnehezebb történésével. Nem is volt körülöttem senki, aki ilyen veszteségélményen ment volna keresztül. Akkor a nagy riadalomba egy Budapestről északra fekvő település kórházába mentünk be. Mi pontosan akkor költöztünk oda, ez kb. Akkor történt, amikor a Covid kezdődött. És egy órát vagy másfelet kellett várakozni, mire az orvos nagyon durván megvizsgált, és az egyetlen tanácsa az volt ebben a helyzetben, hogy ne éljek nem életet. És akkor mi hazamentünk, én nagyon kiakadtam, és aztán azt hiszem eltelt még 2 nap, mire eldőlt, hogy ez a terhesség nem marad velünk, és egy ismerősöm megosztotta az ő saját megélésüket ezzel kapcsolatban, hogy ők ezt a veszteségélményt otthon élték meg, és nem a műtét mellett döntöttek. És nem tudom, hogy honnan szedtem össze az erőmet, vagy az önbizalmamat, de hogy én is otthon maradtam, és utólag nagyon hálás vagyok ezért. Mert hogy nagyon meghatott az, hogy a testem ez alatt a 8-9 hét alatt ennyi mindent növesztett e köré a gondolat vagy ígéret köré. Mind a ketten a párommal egy pár alkalmas gyászfeldolgozó terápiába kezdtünk. Ez 3-4 alkalom volt, de nekem nagyon kellett ahhoz, hogy ezt így a helyére kerüljön, és tök érdekes volt, hogy valójában erről a terhességről alig esett szó, viszont egymásról rengeteg mindent megtudtunk. És aztán folytatódott az életünk, viszont bennem volt egy ellenállás, mert a párom így, hogy megízlelte, hogy milyen lenne, hogyha gyerekünk lenne, ő nagyon szeretett volna azonnal babát. Én viszont még 2 évet vártam. Abból az első év az úgy telt, hogy nem éreztem irítséget, meg semmi ilyesmit, csak azt, hogy nem érdekel már, hogy ki terhes, hogy hagyjanak ezzel békén, hogy nem akarok tudni róla, ez mindenkinek a magánügye. Aztán a második évben ez már oldódott, és aztán az egyik legjobb barátnőm bejelentette, hogy babát vár. Akkor így eltűnt minden érv, hogy nekünk miért nincs, és úgy mentem már haza, emlékszem az állomás, hogy mondtam a páromnak, hogy hát én gyereket akarok, de már most. Tulajdonképpen én is úgy, mint a barátnőm, már szeretnék most 10 hetes terhes lenni. A következő hónapban megfogant a lányunk, aminek így nagyon örültünk, meg nekem volt egy nagyon erős hitem, hogy itt most már minden rendben lesz. És itt a csatornán láttam egy videót egy nőről, aki emlékszem, hogy vizualizált a szülése alatt, és sose felejtem el, hogy így néztük a terhességi tesztet, és én egy ilyen kék spalettás ablakot láttam, és hogy ez a spaletta így becsukódott. És valahogy nekem ez azt jelentette, hogy ő velünk marad. És ez nagyon érdekes, mert ezt a képet aztán tudatosan használtam a szülésnél, hogy ez az ablak nyíljon ki, hogy engedjem ki őt a világra. És aztán itt jött egy váratlan fordulat, mégpedig az, hogy ezt a veszteség élményt, ezt én nem gondoltam, hogy ezt minden egyes papírra utána be kell írni. Tehát, hogy el sem tudom képzelni, hogy aki több ilyenen keresztül megy, azt utána 9 hónapig kísérti az, hogy mindenhol rákérdeznek, hogy minden papíron ott szerepel, hogy mindenhol el kell mondani, és hogy szerintem ez nagyon nagy kegyetlenség. Mivel a vidéki kórházban volt ez a rossz élményünk, ezért így alapvetés volt, hogy magánkórházba megyünk a fővárosba, és én előtte castingoltam a nőgyógyászokat. Végül mi 3 nőgyógyászt fogyasztottunk el a terhesség alatt, mire a megfelelőnél találtuk magunkat. Az első nőgyógyász valahogy azt szorgalmazta, hogy semmi nem indokolta, de hogy 3 hetente járjak ultrahangos vizsgálatra, és ember nem volt a környezetemben, aki ennyi hüvei ultrahangon vett részt az első 12 hétben. Meg az is gyanús jel volt a rendelőbe, hogy például a párom nem használhatta a mosdót.
Na most volt, hogy egy órát ültünk ott, és akkor ez így elég gáz szerintem, hogy a leendő apa nem mehet el WC-re, egy magánrendelőbe. És aztán találtam egy szülésznőt, akinél nagyon szimpi volt, hogy azt kérte, hogy először találkozzunk, mielőtt így eldől, hogy elvállal-e minket, és akkor valamikor a 20. hét környékén ott volt még egy genetikai ultrahang, ott is minden rendben volt, és akkor találkoztunk vele, ott volt egy nagyon oldott beszélgetés, és a végén azt éreztük, hogy így megvan a kapcsolat, és akkor ő választott egy orvost, hozzá is elmentünk, a terhes gondozást vele csináltuk, szerintem a 38. hétig, ott zajlottak az ünnepek, mert ugye a lányom februári, és valamikor januárban elmentünk egy vizsgálatra, és akkor az orvos mondta, hogy hát az a helyzet, hogy ő nem lesz itt a szülésünkön, mert elutazik. És hát mondtam, hogy én teljesen nyugodt voltam. Tehát addigra így erre a 38. 40. héten olyan állapotba kerültem, hogy tulajdonképpen azt éreztem, hogy ha ott senki nincs ott, csak a gyerek meg én, hogy mi ezt akkor is le fogjuk valahogy hozni. És ez hozzátartozik, hogy nekem nehezemre esett így beszélni a pocakomhoz, vagy ehhez a dologhoz kapcsolódni, de emlékszem, hogy már voltam vagy 6 vagy 7 hónapos terhes, mikor rászántam magam egyik délután, hogy most valamit így akkor dumálunk ezzel a gyerekkel, és annyit mondtam neki, hogyha ő oda teszi magát, akkor megígérem, hogy rajtam ez nem fog múlni. És ebben a pillanatban így belerugott a kezembe. És akkor hát emlékszem, hogy nem is meséltem el sokáig senkinek, hogy ez valamilyen spiri élmény, vagy hogy itt mi történik. És ennek később aztán hatás, vagy hogy fontos szerepe lesz majd a szülésnél. De a lényeg, hogy ott voltunk az utolsó hetekben, nőgyógyász nélkül, de mondtam, hogy nekem az ügyeletes is jó, szóval semmi ilyesmit nem éreztem, de a szülésznőnk azt mondta, hogy ő azért nem bízná ezt a dolgot az ügyeletes orvosra, hiába van szó magánkórházról, hanem ő ajánlott még valakit, akihez elmentünk. Ő is nagyon szimpi volt. Megkérdeztük, hogy biztos nem utazik el, mondta, hogy nem. Egyébként ő volt aznap az ügyeletes orvos is. És a terhesség utolsó hetei tök jól teltek. Egyébként végig semmiféle problémám, nehézségem nem volt, végig mozogtam. Az egyetlen nehézségem talán a védőnő volt, aki egyfolytában megpróbált valahogy paráztatni, hogy van-e már vizeletcsepegésem, vagy gyomorsavam, és mindig így kérdezgette, hogy mi a bajom, és amikor sorra mondtam, hogy ezek nincsenek, akkor még mindig kereste a kákán a csomót, úgyhogy én az utolsó 2 hónapban nem mentem. Mert rájöttem, hogy a vérnyomásom csak akkor megy 110 fölé, hogyha ott ülök a rendelőjébe. Februárban, egyébként a kiírt nap után egy nappal, hát valamikor 11:30 fele elfolyt a magzatvíz, tehát akkor ugye már egy napja nem aludtunk, és épp készültem lefeküdni, amikor éreztem, hogy ez így megtörténik, és teljesen átlátszó volt, úgyhogy felhívtuk a szülésznőt, hogy mi a teendő, mondta, hogy próbálj meg pihenni. Ez annyira nem ment. És aztán bementünk reggel 6-ra a kórházba, és nekem semmiféle ilyen fájdalmaim nem voltak, ezért én teljesen naívan elhittem, hogy én vagyok az a millióból az egy, akinek a szülés nem fog fájni. És ezt még így fennhangon közöltem, miközben mondták a CTG-nél, hogy látszik, hogy összehúzódásaim vannak. Hát mondom, az zseniális, mert én semmit nem érzek. És egyébként ez így maradt délután, nem is tudom, 4-ig. Tehát, hogy valahogy én pihenni is tudtam, aludtunk egy kicsit, a párom kapott kaját, elfoglaltuk ezt a vajudószobát, mindennel fel volt szerelve, olyan volt, mint egy játszótér. És aztán valamikor 5 fele én azt szoktam mondani, hogy ilyen, hát akkor már kezdődtek ilyen csípős érzés volt egy kicsit, akkor bemásztam a kádba, mert nekem nem volt semmilyen szülési tervem. Most ugrani fogok egyet az időbe, hogy a barátnőm, aki megosztotta velem a történetét, hogy babát vár, ő otthon szülést tervezett, és az én magabiztonságomhoz nagyon sokat adott hozzá az, hogy őt végigkísérhettem ezen az úton, és én magam leszámoltam egy csomó félelmemmel ő általa, mert hogy neki tök nagy tudása lett ezekről a dolgokra. De általa azt is megtapasztaltam, hogy itt lehet mindent tervezni, meg felkészülni, de hogy az van, hogy egy darabig tudom irányítani a dolgokat, utána meg semmi ráhatásom nincsen. És én amikor beléptem ott azon a februári napon a kórház ajtaján, akkor én egy valamit döntöttem el, hogy én tiszta szívvel állok így ehhez a dologhoz.
hogy így lesz, ami lesz, és hogy életemben először így megadom magam ennek a flow-nak, és akkor így megyünk. És egyébként ez így is lett, tehát kipróbáltam a kádat, de nekem az nem jött be, egy órát ott feküdtem benne, arra tök jó volt, hogy közel engedjem magamhoz ezeket a hullámokat, hogy megtapasztaljam, hogy mit bír a testem, de aztán a szülésznőm azt tanácsolta, hogy szálljak ki, mert hogy látható, hogy lelassul a folyamat, és azért akkor már úgy benne voltunk egy jó ideje. És végül a szülésznőm megkérdezte, hogy nem fog eszembe jutni a tablettának a neve, de hogy nem is, tehát nem egy oxitocin erősségű dologról van szó, hanem valami, ami felgyorsíthatja az összehúzódásokat. És akkor én azt mondtam, hogy persze csináljuk, mert hogy teljesen megbíztam benne. És akkor egy 2 óra alatt tényleg elkezdődött az, amikor már én tudatilag kevésbé voltam jelen, és egy nagyon fontos részéhez érkeztem a szülésnek, hogy elkezdtem hörögni, és én imádtam minden pillanatát. Szóval az, ahogy ott a mindentől mentesen, én állatiasan tudtam jelen lenni, hogy nem törődve azzal, hogy mi lóg ki, hogy van-e rajtam ruha, vagy nincsen, vagy ki mit szól, hát ez tényleg csodálatos volt. És jelen volt a párom, meg a szülésznő, az orvosra nagyon ritkán emlékszem, hogy bejött, hogy én például egyáltalán nem igényeltem, hogy hozzám érjenek, de ott próbáltam masszírozni a derekamat, de jeleztem, hogy ez nem esik jól, és akkor így teljesen békén hagytak. És aztán minden tényleg, mint a játszótéren kipróbáltam labdát, ágyat, meg bordásfalat, és hogy csodálatos volt azt megélni, hogy persze itt ez a nagyon erős fájdalom, de hogy tudom, hogy így, hogy nem tudom, túl fogom élni, hogy ezt ki fogom bírni, és például ez soha, az nem volt így kétség bennem, hogy ez meg fog történni, hogy a lányunk megszületik. Hogy ez nem akartam visszafordulni, meg nem voltak ilyen, hogy azt akartam, hogy avatkozzanak be, vagy hogy én ezt már nem bírom tovább. Ezt a fajta erőt megtapasztalni, ez zseniális volt. És akkor elérkeztünk a kitolási szakaszhoz, ahol, mit ad Isten, nekem a legjobban az a hanyatfekvés esett, felhúzott lábakkal, az ember 9 hónapig elolvassa, hogy csak így ne, de hát ez jött, és egész hosszan ment a kitolás, de én azért nem tudom, meddig tartott, és bejött az orvosunk, és azt mondta valahogy a lányunk már annyira benn volt a szülőcsatornában, hogy a szívhangját nehezen lehetett érzékelni, és teljesen nyugodtan egyébként, tehát semmi ijesztő nem volt a hangjában, tök empatikusan annyit mondott, hogy az van, hogyha nem születik meg hamarosan, akkor előfordulhat, hogy egy kicsit vákuummal segíteni kell. És na, ekkor jutott eszembe az, amit átéltünk a gyerekkel, hogy így beleboxolt a kezembe, miközben mondtam neki, hogy ha ő megtesz mindent, akkor rajtam nem fog múlni, és nekem ez jutott eszembe ott abba a pillanatban, és összeszedtem minden erőmet, és a következő összehúzódásnál már kim volt a feje. Illetve az a tűzgyűrű nevezetű dolog volt, na hát, az brutális. De az is olyan durva, hogy az ember nem is gondolja, hogy ezt így kibírja, de kibírja. És a párom ott volt addigra már az ágyon mellettem, és emlékszem, hogy mondta, hogy ő már látja a fejét, és én úgy kérdeztem vissza, hogy tényleg, mint hogyha az elmúlt, nem tudom, 10-valány óra nem velem történt volna. Ez annyira meglepődtem, hogy most már mindjárt vég. És egyébként sérülésmentesen, tehát egyetlen egy öltést tett be az orvos, azonnal rám tették, rögtön szopizni kezdett, és hogy sose fogom elfelejteni, ahogy így rám néz azokkal a szemekkel. Szóval, hogy egyszerre volt nagyon ismeretlen, meg nagyon ismerős is. És aztán ott összebújva ott voltunk 3-an, engem ott tényleg azt az egy varratot betették, és aztán mindenki békén hagyott minket, és tök érdekes, hogy azt hittem, hogy majd így beleolvadok az aranyórába, de még annyira, így, nem tudom, fel voltam spanolva, hogy én azt vártam, hogy ebből a térből, ahol így vajultam, így kimehessünk a családi szobába. Hogy emlékszem, hogy nem tudom, letelt mondjuk szerintem ilyen 50 perc, és a lányunk összekakilta magát, tehát így finoman megkérdezték meg engem is, hogy biztos, hogy nem szeretném, hogy megfürdessék így holnap reggelig, és akkor végül úgy döntöttünk, hogy hát
inkább mossák le. És akkor az apukája elment vele, de hogy én annyira fit voltam, hogy mondtam a szülésznőnek, hogy én addig akkor így megfürdök, és mondta, hogy leszek szíves így maradni az ágyon, és hogy visszajön segíteni, és hogy nekem nem volt a felnőtt életemben ilyen intim élményem, hogy egy másik nő segít megfürödni, és hogy nem is értettem, hogy miért kéne segítség, de ezt amikor először felálltam, megértettem. És hogy gyakorlatilag így ellátott, meg ott összetakarított utánam. És én nem tudom, hogy tudtam egyáltalán aludni, hogy ilyet átélni, hogy valaki nem volt ott, aztán ott van, aztán örökle ott lesz, szóval, hogy ez egy ilyen nagyon furcsa érzés volt, és közben zseniális. És ez rólam nagyon ritkán készül olyan kép, amikor az örömöm így látszik az arcomon, hogy ezt így nagyon nehezen fejezem ki, és akkor csináltunk egy olyan fotót, meg vannak polaroid képeink is, ahol azt érzem, hogy az, ami belül van, az van kívül. Másnap elfogyasztottam életem legfinomabb rizses húsát ott a magánkórházban, aminek egyébként, ha egy hátrányát meg kell fogalmazni, akkor ez az, hogy 2 napig voltunk bent, és hogy folyamatosan jönnek be az emberhez. Tehát hol a nővér, hol a fotós, és hogy nekem erre például semmilyen igényem nincsen. És ha legközelebb úgy adódik, vagy ha úgy döntünk, hogy vállalunk még gyereket, akkor én például egy ilyen születésházon is simán elgondolkodnék, hogy annak valahogy az intimitása lehet, hogy még közelebb áll hozzám, és így is a terhesség felénél voltak ilyen érzéseim, de azt éreztem, hogy ahhoz nagyon nagyot kéne ugranom, vagy így meghaladni magam, és hogy ezt nem akartam már így akkor bevállalni. És ez az élmény, ez nekünk nagyon sokat adott a családdá válásba, vagy hogy hát az egész személyiségemhez, ahogy az elmúlt 1,5 évben ez így újraépült, hogy van honnan töltekezni, és sokszor eszembe jut, hogyha erre képes voltam, akkor nincs, ez nagyon patetikus hangzik, hogy nincs így lehetetlen.